A világegyetem, a meg nem nyilvánult világegyetem azonban egyszer csak megnyilvánult. A nagy egészből, a végtelen mélységből galaxishalmazok, galaxisok, csillagok bújtak elő, a csillagokból életadó elemek dobódtak ki, és ezek az életadó elemek már is olyan kozmikus ködökké szerveződtek, amelyekből aztán létrejött, az egyik ilyen por- és gázködből jött létre, előbújt a nap, a hold és a föld. A földön előbújtak, kirajzolódtak az óceánokból előbújtak a sejtekből előbújtak a növények, az állatok és az ember. Csodálatos élő fajok sorjáztak elő a nagy varázsló por- és gázköd karimás kalapjából, ami üres volt, mert amikor ez a por- és gázköd felhő elkezdett összehúzódni, életnek híre és hamvát nem láthatta a legerősebb távcső sem. Amikor azonban a következő jelenetben már megjelent a Földön az első sejt, majd a növények, állatok, ember, a második jelenetben már ott vagyunk mi is. Akik egyáltalán nem voltunk ott, most itt vagyunk. Nagy távcsővel sem lehetett látni, most mégis itt vagyunk. Üres volt a kalap, most mégis itt vagyunk. És miután megtörtént ez a nagy varázslat, az üres kalapból előugrottunk, mert valahogy ott voltunk a láthatatlan természettörvényekben. Miután ez mind lezajlott, ezek a nagyszabású események lezajlottak, utána jött egy újabb varázslat, egy láthatatlan kéz belehajított bennünket ennek a nagyszabású esemény sorozatnak a közepébe, a tűzvonalba, és most ez a tűzvonal, ez éppen itt és most zajlik, most itt vagyunk a tűzvonalban, és a mindenség bennünk és általunk most vívja a pillanatot, hogy mi legyen, hogyan folytatódjon a kozmikus dráma. És ebben a helyzetben, hogy itt vagyunk a Földön, és a Föld lakók alakjába költöztünk, közben nem tudunk kitérni olyan kérdések elől, mint hogy mit keresünk mi ebben az egészben. Egy dolgot tudunk csak biztosan, azt, hogy egy olyan játszmába kerültünk, aminek az életünk a tétje. És azt tudjuk, hogy választ kell találni arra, hogy mire megy ki ez a játszma, még azelőtt, mielőtt lehullna a függöny. És az, hogy nekünk választ kell erre találni, ez lehetséges, hogy azzal függ össze, hogy bennünk ott van egy értelem, és az az értelem mindenképpen választ akar kapni, hogy az egész világot értelmezze, megértse valamiért. És mi lehet ez a valami? Az, hogy részt kell vennünk ebben az egész eseményben. Lehetséges, hogy ahogy mondják, hogy ez az egész világegyetem élettelen, és ebben a teljesen élettelen világegyetemben létrejön egy olyan értelem, ami ilyen kozmikus kérdéseket feszeget. Honnan az a vágy, hogy megértsük a mindenséget, a mindenség lényegét, hogy tisztába jöjjünk? Honnan ez az indítatás? Honnan az emberiség kitartó és álhatatos törekvése, hogy megértse, hogy mi történik vele? Hogy feltárja a világ mindenség titkait, hogy megalkossa a tudományt, a művészetet, hogy az értelem, a lélek megtisztuljon, hogy kibontakozzon és kiteljesedjen. Honnan ez a vágy? Honnan ered? Talán nincsen jobb példa ennek a kitartó törekvésnek az szemléltetésére, mint egyes halaknak az a kitartó és álhatatos törekvése, hogy bármilyen messze is vannak az óceánban, mégis visszaússzanak szülőhelyükre, föl a hegyi folyókba, még akkor is, hogyha útközben nagy részük elpusztul. Valami mélyen a génjeikbe, vagy annál is mélyebben beléjük van írva az a törvény, hogy vissza kell térni az otthonukba, ahonnan előbújtak. Mi a mindenségből bújtunk elő. Lehetséges, hogy ránk van írva a törvény, hogy vissza kell térnünk az otthonunkba, de gazdag kincsekkel megrakottan, és azért vagyunk itt, hogy ezeket a kincseket észrevegyük, felfedezzük magunkban és a világban, és utána ezekkel a kincsekkel megrakodva térjünk vissza az otthonunkba. Vajon nem az-e az emberiség igazi hajtóereje,
hogy részt vegyen ebben a kozmikus tervben, hogy fölfedezze, hogy mire megy ki ez a nagy egész. És miután rájött arra, hogy ez a nagy egész mire megy ki, részt vegyen ebben a nagy tervben, hogy minden a kozmoszban nem csak a földlakók, hanem minden élőlény alkotó közösségében részt véve hozzájáruljon a világegyetem kiteljesedéséhez. Ez a könyv azért született, hogy ismét lehújjon a függöny, úgy, hogy bepillantást kapjunk abba a nagy tervbe, hogy ezáltal bezárulhasson a kör, hogy teljes legyen, kerek legyen az élet, és ne ordító hiány maradjon utánunk. Most itt vagyunk a 21. században. Itt és most. Itt dől el minden, mert mindig egy dolgot tudnunk kell, mindig hihetetlen, nagyszabású dolgokról van szó. Az életünk egy hihetetlen, nagyszabású játszmának a része. És most az emberiség a történelmének a legnagyobb fordulójához érkezett. Az előző óriási fordulat, ami az emberiséggel történt, nem mindenki így tartja számon, mégis úgy gondolom, hogy így van. Ez a 400 évvel ezelőtt történt a tudományos forradalom kitörésekor. A kopernikuszi fordulat, Galilei és Newton munkája nyomán az emberiség olyan hihetetlen mértékben átalakult, ahogy Arthur Koestler írja, minthogyha egy idegen faj jelent volna meg a Földön. Az egész társadalom recsegve, ropogva átalakult. Az erkölcsök, a gondolkodás, minden. Mint hogyha nem is az az emberiség lenne, hanem egy másik emberiség. És valóban mi tudjuk, hogy ez egy másik emberiség, nem az igazi. Egy másik emberiség tagjai, másik emberiségbe születtünk, de ez nem feltétlenül tragédia, mert lehet, hogy azért születtünk második emberiségnek, hogy a mi révünkön jusson vissza az emberiség az igazi arcához. És most éppen rájöttem évtizedek alatt, hogy most az emberiség a legnagyobb és a legfelemelőbb fordulat előtt áll. Most itt, ebben az évszázadban. Mégpedig egy olyan fordulatban, ami a következő fordulat a fizika után, és ez törvényszerű, minden bolygón ennek így kell lennie, minden értelmes civilizációnak ki kell fejleszteni a tudományokat. Az első tudomány szükségképpen a legkönnyebb, legegyszerűbb tudomány, a fizika, az élettelen rendszerek tudománya, és utána szükségképpen törvényszerűen mindenhol a széles világegyetemben a biológiának kell kifejlődnie. És a fizika már kifejlődött. Lényegében kifejlődött. Eljutott az első elvéig. És 80 éve nincs nagy felfedezés a fizikában, mert a következő állomás már nem a fizikában fog megtörténni. A 21. századot sokan úgy hívják, a biológiai évszázada. Itt vagyunk, ránk fog zuhanni az égből az élet tudománya. És itt az idő, hogy kapizsgáljuk az idők előőrseit, hogy beleszimatoljunk abba, hogy mi vár ránk, mert nekünk tudnunk kell, hogy mi történik velünk. Mert a nagy tervnek mi is a részesei vagyunk. Az, hogy az anyagtudományától az élettudománya veszi át a vezető szerepet, ráadásul nem az a biológia, aminek most látjuk a fizika szemüvegén át, hanem egy valódi, igazi, öntörvényű biológia. Ezt már egy Bauer Erwin nevű biológus, a 20. század, de talán az minden eddigi évszázad legnagyobb biológusa fedezte föl, és az ő munkája nyomán dolgozom én is évtizedek óta az általa föltalált elméleti biológia továbbvitelén. Ennek köszönhetem azt is, hogy fél évre meghívtak Kaliforniába vendégprofesszornak a Chapman Egyetemre, ahol a munkatársammal, a Menas Kafatosszal írtunk közösen cikkeket erről az új biológiáról, ami a kvantumfizikán is túl van. 80 éve az utolsó nagy felfedezés a fizikának a kvantumfizika volt, azóta nem tudják értelmezni, 6 féle fő értelmezése van a kvantumfizikának, de egyik sem perdöntő, és pontosan a leglényegesebbet figyelmen kívül hagyták, ez pedig az, hogy a kvantumfizikát biológiai alapon lehet igazán értelmezni. De az egész fizikát igazából biológiai alapon lehet értelmezni. Ezek nagy meglepetések és nagy bombák, amik robbanni fognak a tudományos köztudatban, és vannak, akik már ezen dolgoznak, és így jelentek meg ezek a tanulmányok is, amiket itt megemlítek. És ez a fordulat, az élettudományának a megjelenése,